játszik a technopufissal. Teljesen meg kell várni, még lehajlítja a technopufival a botot baloldalival. Jó napot kívánok! Az előbb fogtam egy kis 30 centis pontyot. Nagyon finom felszereléssel, már erre már volt még egy ütésem. Úgyhogy reménykedünk, hogy a esetlegesen nagyobb példány az a baloldali botra jön. Csak imádkozni tudok, semmi mást. De itt vannak a pontyok. A másik hely egyelőre üres volt. Egyelőre az üres volt teljesen. Már mindjárt húzza. Húzzad még. Ezen van a technopufi. Hát már bevághattam volna neki, de várunk még hát, hogyha húzhatta volna. Tehát az lenne a lényeg a technopufis módszernél, hogy megakadjon a horog. Gyakorlatilag önakasztás. Már a csontisra is volt egy húzás megint. Úgyhogy hagyj menjen egy kicsit a kamera. A csontira esetleg márnára is van esélyem, bár úgy megszakadna egy kilós márna ezzel a pici tízes zsinórral, mint a húzat. Úgyhogy nem is tudom, hogy... Tegnap fogtam dévért. Valószínűleg áradni fog a víz. Ugye a bucót is, hogyha fogjuk, esetleg gilisztával, vagy a dévért sejemdurbancsot, sejmesdurbincsnak is mondják, az általában azt jelenti, hogy áradni fog a víz. Hát fog is áradni, mert megnéztem a hidroinfót, 10 centit fog áradni. De ez is lehetett a baloldali kapás, hogyha pont lett volna, azért az már meghúzta volna rendesen, lehetett dévér szintén. Ugye csak víz közt jobban fölveszi a dévér. A technopufival magasabban horgászok, mint a sima pufival. Hát ennek a pici hegyes horognak már meg kellett volna akadnia. Majd meglátjuk, most várunk még egy kicsit, hát hogyha visszajön. De nem akadt meg neki a horog. Szóval lehet, hogy át kell cserélni sima pufira, vagy csontibábra. Ugye a csontibáb is csak meg libben. Kisebb a sűrűsége, mint a sima csontkukacnak, egy kis levegő is van alatta. És esetlegesen a hasonló funkciót tölt be, mint a pufi golyó. Tehát egy kicsit meg is libben. Hát ezt elvihette volna szépen, elég jól sikerült ez a magyarázat, de hát... De hát nem vitte. Etetőanyag, TTX, cuk, mézeseprés. Jokerrel megbolondítva. Sajnos kevés a Jokerem, nagyon spórolnom kell vele. Gyakorlatilag a jobb oldalival karikakeszeget akartam fogni, hogy a süllőzővel is megpróbáljam halszelettel, de hát jött rá a kis ponty. A 10-es zsinórral, 18-as horoggal nem nagyon lehet egy pontyjal vagánykodni, még ilyen kicsikkel se, mert pillanatok alatt elmegy. Szakít, elmegy. Főleg, ha sérülés van a zsinórom, biztos, hogy elszakítja. Itt pedig azért egy köves horgászat van. Köves horgászaton sűrűn sérül a zsinór, azért is a fonotter előkét preferálom esetleg, sűrűn sérül a zsinór, monofillal nem célszerű, legalábbis az előke. Azt vettem észre, hogy azért a monofill zsinóra több kapás van, nem véletlen horgászok azzal. Főleg ilyen finomabb kapásokkor több kapás van, mint a fonotra. Hát ez nem vitte el, tehát nem is tudom, hogy megtartsam ezt a videót, hogy már azonnal is töröljem is ki. Még ha most elvinné, megmaradhatna. Október 13, szél
Elég erősen fúj. Keleti szél. Délkeleti. Hát a másik hely az üres volt teljesen, egy másfél óra hossz alatt nem volt csak ilyen kettő darab csippentésem. Azért cseréltem le kisebbre a horgot, mondom, legalább halat fogjak. Még ha egy nagyobb esetleg meg is szakít, de érdemes ilyenkor finomítani. Legalábbis szerintem, mindig mondom, hogy ez nem szent írás, mindenki csinálja, hogy akarja. Be is jött a kis pontja vékony zsinórra. Nagyon óvatosan kell mozgolódnom, mert teljesen itt magam előtt horgászok. Ugye a leveleket, mint látható, csak viszi a szél, hogyha így magam előtt horgászok a csónak fedezékébe, akkor nincs olyan probléma, hogy ráakad a levél, vagy ha ráakad, a zsinór meredekebb szöge miatt esetleg hamarabb lefordul a levél, ha nem a levél súlypontjánál áll meg, akkor le is fordul egyből, vagy ha kicsit megráz az ember, akkor lefordul. Nem vezeti le a zsinór az etetőkosárig a levelet. És hogyha a csónakból próbáltok horgászni, akkor megint ott van a bal oldalinál. Ha a csónakból próbáltok horgászni, akkor esetleg ezt figyelembe vehetitek. Na majd meglátjuk. Na most már elvihetnéd, haver. Szóljatok hozzá bátran. Bármelyik videóhoz válaszolok mindenkinek. Ha megjelenik a válasz, mert tapasztaltam olyat, hogy 5-6 válasz egyszerűen, vagy illetve hozzászólás eltűnt. Na mondom, egyszer meg babráltam valamit a laptoppal, egyszer csak előjött a hozzászólás. Nem tudom, hogy hogy csináltam. Nem tudom. Na, hát ebből nem lett akció videó. Annak a kapásnak már be kellett volna vágni, ez az igazság. Főleg úgy, hogy ugye a nyeletőfék most be sincs kapcsolva, megint ott van, ütögeti. Majd lehet, hogy nem a technopufi lesz a jó, hanem a pufi, vagy egy 3-4 szem csonti, ott van, vidd el. Gyönyörű, szép kis egészséges pontyot, ahol van. Az anyád jó mindenit, hát na igen, itt a 10-es zsinór, el is vitte. Na jó van, ezt a fajtát befejeztük, nem karikázunk, mert meg is szakított. Ennyi. Nem kilódunk itt ezzel a gyakorlatilag snecciző horog. Nem szabad. Na hát csak akció videó lett. Ilyen.